Ja Istenem, ma se tudtam sok pénzt keresni a visszaváltós palackokból. Gyere te kis gömbölyű piroska, kicsinosítalak és beleülsz a hotelbe a sebváltómba és megváltozik az életed. Jó, zúzzunk! Jó, zúzzunk! Csinálok gyors tüzet, míg a feleségem Paracsita haza nem ér. Paracsongor, ez nagyon jó volt. Nem tudtam, hogy ilyen nagy fürtöd van. Paracsita, mondtam, hogy nem bánod meg. Na jó, 4 órája várok a lokátoron, látom, hogy egy hotelben van, elindulok, megkeresem. A feleségemet keresem. Paracsitát tud valamit? Kérem, távozzon, koszosz és rohad a félfeje. Paracsita, te megcsaltál? Sajnálom, Pararobi, nem kell, csöves vagy és rohadsz. Ennek a fülcopkodó Pararibinek ennyit jelentett 5 év házasság.